Sziasztok! Üdv újra a csatornán! A mai videóban Freddie Mercuryról, a Queen legendás frontemberéről lesz szó, akinek a hangterjedelme 4 oktávot fogott át, és aki soha életében nem vett egyetlen énekórát sem. De ez még csak a jéghegy csúcsa. Maradjatok velünk, mert olyan tényeket osztunk meg róla, amelyek még a legnagyobb rajongókat is meglephetik. Freddie Mercury eredeti neve Farrokh Bulsara volt és Zanzibárban született. Ez a tanzániai sziget nem éppen arról híres, hogy rockstárokat nevel. Szülei pársiak voltak, egy ősi perzsa vallás követői, és Indiából érkeztek a szigetre. Freddie gyerekkorában egy bentlakásos iskolába járt Indiában, ahol már akkor kitűnt zenei tehetségével. Zongorázni tanult, és az iskola igazgatója azt javasolta a szüleinek, hogy külön tandíjat fizessenek a zenei oktatásáért, mivel annyira tehetségesnek tartotta. Érdekesség, hogy Mercury soha nem részesült formális énekoktatásban. Mindaz, amit a színpadon nyújtott, vele született tehetségéből és önképzéséből fakadt. Gyermekkori barátai szerint már akkor is imádott előadni, és a figyelem középpontjában lenni. 17 éves korában a családjával együtt Angliába költözött, miután Zanzibárban forradalom tört ki. Ez a költözés alapvetően meghatározta a jövőjét, hiszen ki tudja, mi történt volna a zenei karrierjével, ha Afrikában maradt volna. A londoni Ealing művészeti főiskolán grafikai tervezést tanult, és az itt elsajátított tudását később a Queen logójának megalkotásakor is kamatoztatta. Igen, a híres Queen emblémát ő maga tervezte, felhasználva a csillagjegyük szimbólumait is. Freddie Mercury hangterjedelmét sokan csodálták, és állítólag 4 oktávot is átfogott. Bár erről nincsenek hivatalos feljegyzések, a szakértők egyetértenek abban, hogy a hangja kivételesen sokoldalú volt. Ami még különlegesebbé tette, az a természetellenes vibrátó, amelyet produkálni tudott, másodpercenként 7 rezgéssel, miközben az átlagos énekes csupán 5-6 rezgésre képes. De nem csak a hangja volt különleges, hanem a fogai is. Mercury híres volt a feltűnő, előreálló fogairól, amelyeket sokan a védjegyének tartottak. Valójában a szokásosnál 4 extra foga volt, ami miatt a felső állkapcsa előreállt. Bár többször javasolták neki, hogy műtesse meg, ő mindig visszautasította, mert attól félt, hogy megváltoztatná a hangját. Azt hitte, hogy a fogai adják a hangjának azt a különleges rezonanciát. És talán igaza is volt, a fogorvosok szerint a szájüreg alakja jelentősen befolyásolja a hang minőségét. Érdekes, hogy amikor először énekelt közönség előtt, annyira szégyelte a fogait, hogy a kezével takarta el a száját. Csak évekkel később, amikor már elég önbizalma volt, teljesen felvállalta ezt a sajátosságát. Kevesen tudják, de Freddie Mercury nem csak énekes és zeneszerző volt, hanem komoly képzőművészeti tehetséggel is rendelkezett. Az Ealing művészeti főiskolán grafikai tervezés szakon diplomázott, és ez a tudása nem csak a Queen logójának megtervezésében vált hasznára, hanem egész életében festett és rajzolt. Különösen szerette a macskákat ábrázolni, amelyek fontos szerepet játszottak az életében. Művészeti stílusát a japán ukiyo-e metszetek és az art deco irányzat befolyásolták. Több kiállítása is volt, bár ezeket soha nem népszerűsítette olyan mértékben, mint a zenei karrierjét. Freddie egyszer úgy nyilatkozott, hogy ha nem lett volna zenész, akkor valószínűleg galéria tulajdonos vagy divattervező lett volna. Szerette a különleges tárgyakat, és londoni otthona valóságos múzeumnak számított. Japán festmények, antik bútorok, ritka szőnyegek és művészeti alkotások töltötték meg a helyiségeit. A gyűjteményében Salvador Dali festmények, Picasso nyomatok és Matisse litográfiák is szerepeltek. Barátai szerint az otthona tökéletesen tükrözte extravagáns személyiségét, minden helyiségnek más volt a színe, és a falakat művészeti alkotások borították. A Queen talán egyik legismertebb dala a Bohemian Rhapsody, amely Freddie Mercury mesterműve volt. Kevesen tudják, hogy Freddie a dalt részben egy olyan zongorán írta, amelynek hiányzott néhány billentyűje. A dal egyes részein hónapokig dolgozott, és a fejében már teljesen összeállt, mire papírra vetette. A stúdióban rendkívül precíz volt, és néha 10-12 órán át dolgoztatott másokat egyetlen részleten.
Amikor a kiadó első hallásra rádióadásba túl hosszúnak találta a dalt, Mercury fogott egy példányt és bevitte a BBC-hez, rádiós DJ barátjához, Kenny Everetthez. Megkérte, hogy ne játssza le adásban, legfeljebb mutassa meg néhány embernek. Everett természetesen nem tartotta be az ígéretét, és a hétvégén 14-szer játszotta le a dalt. Hétfőn reggelre már sorban álltak az emberek a lemezboltokban, hogy megvehessék a kislemezt, amely még meg sem jelent. A dal elkészítéséhez 180 különálló vokálfelvételt kevertek össze, és a felvétel olyan bonyolult volt, hogy a szalagok átlátszóvá váltak a sok visszajátszástól. A Bohemian Rhapsody lett az Egyesült Királyság történetének harmadik legnagyobb példányszámban eladott kislemeze, és 9 hétig vezette a slágerlistát, ami akkoriban rekordnak számított. Ha tetszenek az ilyen típusú videók, mindenképpen nézz körül a csatornámon, ahol számtalan hasonló tartalom vár rád. Nézz körül nyugodtan, nem hajt a tatár. Freddie Mercury magánéletéről sokan tudják, hogy biszexuális volt, de kevesen ismerik a Mary Austinnal való különleges kapcsolatát. Mary volt az egyetlen nő, akit Mercury valaha igazán szeretett, és bár romantikus kapcsolatuk 6 év után véget ért, amikor Freddie bevallotta biszexualitását, barátságuk Freddie életének végéig tartott. Mercury Maryt élete szerelmének nevezte, és így fogalmazott: minden szeretőm megkérdezi, miért nem tudom őket úgy szeretni, ahogy Maryt szeretem. Mert ez lehetetlen. Mary az egyetlen barátom, és senkit sem akarok helyette. Freddie egy 28 szobás londoni villát vett Marynek, és végrendeletében vagyona jelentős részét, valamint a jövőbeli jogdíjak nagy részét is ráhagyta. Mary a mai napig gondoskodik Mercury hagyatékáról és őrzi hamvait, amelyeket Freddie kérésének megfelelően sosem fedte fel, hol helyezte el őket. A kapcsolatuk olyan mély volt, hogy amikor Freddie megtudta, hogy AIDS beteg, Mary volt az első ember, akinek elmondta a diagnózisát. Mary visszaemlékezései szerint ez volt a legnehezebb pillanat az életében. Bár később mindketten más partnerekkel éltek együtt, Mary rendszeresen látogatta Freddie-t betegsége idején, és ott volt mellette halálakor is. Freddie Mercury rajongott a macskákért, és élete során összesen 10 macskával élt együtt. Annyira imádta őket, hogy a turnék során gyakran felhívta az otthonát, csak hogy telefonon beszélhessen velük. Jim Hutton, Mercury utolsó partnere, visszaemlékezései szerint Freddie minden macskájának külön karácsonyi ajándékot vásárolt, és amikor távol volt, a barátai képeket küldtek neki a macskáiról, hogy ne hiányozzon neki annyira az otthona. 2 kedvenc macskájáról, Delilahról és Oscarról még dalt is írt, a Delilah című szám az Innuendo című albumon jelent meg. A dalsorai között olyan részletek is szerepelnek, mint például az, hogy a macska rendszeresen Freddie drága szőnyegére pisilt, ő pedig mégsem tudott haragudni rá. Amikor egy hosszú turné után hazatért, mindig először a macskáit üdvözölte, és csak aztán az embereket. Legendás szólóalbuma, a Mr. Bad Guy belső borítóján a következő felirat olvasható. Ezt az albumot a macskáimnak dedikálom. Jerry Bowie-nak, Tomnak, Oscarnak, Tiffanynek, Delilahnak, Goliathnak, Mikónak, Rómeónak, Lilinek és a macskáknak világszerte, de különösen a sajátjaimnak. Mercury gondoskodott arról, hogy halála után Mary Austin és macskái is megfelelő ellátásban részesüljenek. Freddie Mercury híres volt a színpadi jelenlétéről és energiájáról, de kevesen tudják, hogy ehhez fizikailag is nagyon komolyan készült. Bár nem tűnt klasszikus értelemben atlétikusnak, rendszeresen edzett, különösen a turnék előtt. Reggelente futott, és otthonában saját edzőterme volt. Ami talán még meglepőbb, hogy balettórákat is vett, hogy javítsa színpadi mozgását és testtartását. A Royal Ballet egykori táncosaival gyakorolt, és annyira komolyan vette ezt, hogy egyszer még közös előadást is tartott a társulattal. Ez az elkötelezettség meg is látszott a színpadi mozgásán. A híres mikrofonálvánnyal végzett pózai, a pörgések és az ugrások mind részei voltak annak a tudatos koreográfiának, amelyet ő maga dolgozott ki. Ami a hangját illeti, sosem dohányzott, és koncertek előtt a hangja megőrzése érdekében szigorú rituálét követett. Kamilla teát ivott mézzel, és gyakran egész napokon át nem beszélt, hogy pihentesse a hangszálait. Hangja erősítésére légzőgyakorlatokat végzett, és állítólag operaénekesektől tanult technikákat. Mindezen erőfeszítések ellenére sosem járt formális énekórákra, mindent, amit tudott, ösztönösen sajátított el. Amikor Freddie Mercury és a Queen 1985-ben fellépett a Live Aid koncerten,
Egy mindössze 20 perces műsorral örökre beírták magukat a rock történelembe. Amit sokan nem tudnak, ez a fellépés majdnem elmaradt. A Queen akkoriban nem volt jó paszban, éppen egy kevésbé sikeres albumot adtak ki, és Mercury szólókarrierbe kezdett. Bob Geldof, a koncert szervezője, személyesen kérte fel őket a részvételre, de a zenekar sokáig habozott. Végül 2 héttel a koncert előtt döntöttek úgy, hogy színpadra lépnek. A színfalak mögött komoly feszültség uralkodott. A technikusok nem akarták Mercury kérésének megfelelően felhangosítani a hangszereket, mert attól tartottak, hogy túllépik a megengedett hangerő határt. Freddie személyesen győzte meg a hangmérnököket, hogy megszegjék a szabályokat, és ennek köszönhetően a Queen műsora aznap az egyik leghangosabb lett. A fellépésüket később minden idők legnagyobb rockkoncertjének választották. Érdekes részlet, hogy Mercury a koncert előtti napon olyan reket volt, hogy alig tudott beszélni. Az orvosok nem sok esélyt láttak arra, hogy másnap énekelni tudjon, de egy egész éjszakán áttartó gőzöléssel és gyógyteákkal csodával határos módon rendbe hozta a hangját. A Live Aid fellépés nem csak a zenekar karrierjét lendítette fel újra, hanem becslések szerint több millió fontnyi adományt hozott az éhezők megsegítésére. Mielőtt folytatnánk, számomra majdnem ugyanennyire meglepő tény, hogy a videó nézők több mint 90%-a nem iratkozott fel a csatornára. Szóval, ha érdekelnek az ilyen típusú videók, kérlek iratkozzatok fel, ezzel is támogatva a munkámat, hogy minél több és minél érdekesebb videókat tudjak készíteni nektek. Szóval nyomj rá a feliratkozás gombra. Freddie Mercury páratlan öltözködési stílusával is belopta magát a rajongók szívébe. Az egész ruhatárát ő maga tervezte, és számos ikonikus darabot alkotott. Talán a leghíresebb a fehér szárnyakkal díszített balettrikója, amelyet a Radio Gaga videóklipben viselt. De kevesen tudják, hogy Mercury ruhái között voltak olyan különleges darabok is, mint egy fekete-fehér harlekin jelmez, amelyet David Bowie ihletett, vagy a híres sárga katonai kabát, amelyet a News of the World turnén viselt. Ez utóbbit a brit királyi testőrség egyenruhája alapján készítette. Freddie ruhatára több mint 300 egyedi darabból állt, és halála után a legtöbbet jótékonysági aukciókon értékesítették. Egyik legendás ruhadarabja a koronája volt, amelyet a Queen turnén viselt. Ez nem egyszerű kellék volt, valódi Swarovski kristályokkal díszített, kézzel készített darab, amelyet egy londoni koronakészítő mester készített számára. Mercury imádta a japán kimonókat is, és londoni otthonában egy egész szobát szentelt ezeknek a különleges ruhadaraboknak. A gardróbjában több tucat kézzel festett selyemkimonó sorakozott, amelyeket Japán útjai során gyűjtött. Szerette a kontrasztokat, a színpadon extravagáns, feltűnő ruhákat viselt, míg a magánéletben gyakran elegáns, visszafogott öltönyöket vagy egyszerű pólót és farmert hordott. Freddie Mercury zenei tehetsége nem csak a rockban nyilvánult meg, az operát is imádta, és egyik legnagyobb álma vált valóra, amikor Montserrat Caballéval, a világhírű operaénekesnővel közös albumot készíthetett. A Barcelona című dal, amelyet az 1992-ben rendezett Barcelonai Olimpia hivatalos himnuszául választottak, 2 teljesen különböző zenei világ páratlan találkozása volt. Mercury olyan komolyan vette ezt az együttműködést, hogy hónapokig készült rá, és a felvétel előtt operaénekesektől vett órákat. Caballé később elmondta, hogy lenyűgözte Mercury professzionalizmusa és zenei tudása. Freddie nem csak a saját, hanem az ő szólamait is megírta, és pontosan tudta, hogyan kell egy operaénekesnőnek komponálni. Az album felvételei során Mercury már beteg volt, de ezt eltitkolta Caballé elől. A közös koncertet, amelyet terveztek, már nem tudták megtartani Freddie romló egészségi állapota miatt. Különösen figyelemre méltó, hogy Mercury, aki soha nem tanult formálisan zenét, képes volt zenekari partitúrákat írni egy teljes szimfonikus zenekarra. Zenei zsenialitása abban is megnyilvánult, hogy fejben komponált, gyakran teljes dallamokat és harmóniákat dolgozott ki anélkül, hogy hangszert használt volna. Barátai szerint néha napokig bezárkózott a szobájába, majd kézdalokkal állt elő. A Barcelona projekt volt élete utolsó nagy műve, és talán a legszemélyesebb is, ebben ötvözte rokkos gyökereit operarajongásával. Ez volt a mai videó Freddie Mercuryról, a rocktörténelem egyik legmeghatározóbb alakjáról. Remélem sikerült néhány olyan részletet megosztanom, amit eddig nem tudtatok róla. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el megnyomni a feliratkozás gombot, hogy ne maradjatok le a következő hasonló tartalmakról. A komment szekcióban pedig írjátok meg, szerintetek melyik a valaha készült legjobb Queen dal. Köszönöm, hogy velem tartottatok, hamarosan jövök egy újabb videóval.